Sziasztok, Neo vagyok, és ez itt egy Android tutorial videó lesz, hogyan lehet képernyőt rögzíteni telefonról. Na most ehhez szükség van erre a programra, amit itt láttok, ez a Screencast nevű program. Azonban önmagában ez nem elég, mégpedig azért nem, mert egy borzasztóan rossz színű végeredményt kaptok, hogyha csak a nyers fájt töltitek fel. Azonban ezt egy Android Vid nevű alkalmazással lehet orvosolni. Mindjárt meg is mutatom, hogy milyen maga a nyers fájl VLC-ben. Ha sikerül lejátszanom, annak nagyon örülnék. Jó, hát ez így nem fog összejönni. File Manager, és itt le tudom játszani a filmeket. Nos, itt láthatjátok a eredményt, amit felvettem nyers videó fájl formátumában. És láthatjátok, hogy itt ez bizony kék színű, de ezt könnyen lehet orvosolni azzal, hogyha az Android Vid nevű alkalmazást felrakjátok. Megmutatom, hogyan lehet korrektúrázni az adott videót. Ugye visszamegyek az Android Vid-be, és itt hosszan rajta tartom az ujjamat a videón, és itt van, hogy effektek. Most itt a Swap UV-t kell kiválasztani, ugyanis ez azt csinálja, hogy rendesen beállítja a színeket. Megnyomjuk ezt, lekonvertálja, hát ez eltart egy darabig. És miután lekonvertálja, már a normális videót kapjuk meg. Mindjárt le is fogjuk játszani. Azonban fontos tudni, hogy nem mindegyik lejátszó képes telefonon lejátszani az adott videót. Erre a VLC Media Player-t javaslom. Gépen meg arra alakítjátok, amire akarjátok. Lejátszás. Látjátok, itt ez nem is tudja lejátszani. De ha visszamegyek mondjuk a File Managerbe, akkor itt már egy hosszabb file nevű fájlt fogok kapni, és itt meg is nézhetjük már VLC-ben. Itt már látható, hogy a kép az korrektúrázva lett. Nyoma sincs a kék-fehér színnek. Úgyhogy ennyit akartam mutatni. Remélem hasznotokra válik ez a két alkalmazás. A leírásban benne lesz mind a kettőnek a linkje. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!